Here we are, and the energy starts to flow on this full moon day. Hello, everyone. Itt vagyunk, és az energia elkezd áramlani ezen a teli hold napon. Üdvözlök mindenkit! Please write your name in the chat box. Make sure that you have all panelists and attendees are all clicked so we can see you. Kérlek, írjátok be a neveiteket a csatablakba, és a csatablakban figyeljetek arra, hogy ráklikkeltek arra, hogy all attendees and all panelists látja azt, amit írtok, így aztán mindannyian látjuk. Köszönjetek, és elmondhatjátok azt is, hogy honnan származtok itt a mai ülésre. So the first person we see is Francesca, and she says she's an Italian still in Greece. Gyönyörű, és itt látom az első Francesca. Olaszországban van, és vagy Görögországban. I will say everybody's names, but this is a little bit different. So if you would, you're welcome to read the names. I see Bettina is here. Good to see you here. No, I can't help it. Alexei is here. Általában fel szoktam olvasni a neveket, de mivel ez egy szélesebb körülülés, ezért most ez nem lehet, de hát nem tudom megállni, és azért néhányatok nevét felolvasom. Absolutely loving us. I love seeing your names. You know what happens when I see your name. Me encanta mirar sus nombres. Nagyon szeretem olvasni a neveiteket, és tudjátok, mi történik, hogyha meglátom a neveiteket. Erősebb koherencia jön létre, és ez csodálatos. So thank you so much for writing your names, where you're from, saying hello to one another and to us here. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy ideírjátok a neveiteket, és hogy honnan származtok. Oh my goodness, this is great to see you here. So we have those that we've been working together for a long time. Tehát vannak azok, akikkel már régóta együtt dolgozunk. And we have those who are just starting with us today. És vannak azok, akik csak most kezdenek el velünk együtt dolgozni. So here we are, we're going to ride these waves of this full moon. De hát itt vagyunk, most meglovagoljuk ennek a teli holdnak a hullámait. We are doing a Phoenix Spiral Energy Session today. Egy Phoenix Spirál energiaülést csinálunk ma. And what we're going to do with this session is I'm going to ask that your focus be on you defining more of who you are. És amit most itt csinálunk, arra foglak kérni benneteket, hogy a fókuszotok azon lesz, legyen, hogy többet határoztok meg abból, akik vagytok, hogy készen álljatok arra, hogy meghozzátok a következő lépéseteket. Mi mindig ezt csináljuk, ez része az élet folyamatának. But every once in a while we have some extra help. There's a message from the universe that says now. De néha van egy kis extra segítségünk, van egy üzenet az univerzumtól, amely azt mondja, most. És most egy ilyen nap van. Tehát elmondom azoknak, akik itt vannak, én nem vagyok asztrológus. But I absolutely love paying attention to the waves and understanding some of what's happening in the moment from those astrologers who post and talk to us all the time. De nagyon szeretem olvasni a posztokat azoktól az asztrológusoktól, akik elmondják, hogy mi a helyzet, és odafigyelni az asztrológiai eseményekre. Jó látni mindannyiatokat itt. I'm looking at the chat box over here and I'm looking at your names at the same time and feeling your energy. Nézem a csatablakot, és érzem az energiátokat. But the way this works is that I will begin to work with the energy moving through the body, and I will start to see the energetic patterns that we're co-creating together. Ahogyan ez működik, én elkezdem az energiát a testemen keresztül áramoltatni, és megnézem az energetikai mintákat, amelyeket együtt teremtünk. És lefordítom ezeket a mintákat a végtelen szeretet energiájában, mint mindig. És lefordítom őket annyira jól, amennyire csak tudom. And then each one of you will respond and resonate and recalibrate according to your inner wisdom.
És azután ti mindannyian válaszoltok, rezonáltok és újra kalibrálódtok a saját belső bölcsességeteknek megfelelően. Mindig tudd, hogy te igent mondasz önmagadra és az eredeti lényedre, az eredeti forrásodra. And so I believe that most of you know that everything that I do, it's based in my experience of the energy of love, infinite love, no beginning and no end. A legtöbben tudjátok, hogy ez az egész, ez az én egy korábbi tapasztalatomon alapszik, amikor megtapasztaltam a szeretetet, a végtelen szeretetet. That love is part of each one of us. Ez a szeretet, ez része mindannyiunknak. And we are here evolving to bring more of that energy of infinite love here into our lives. És mi itt vagyunk, és evolválódunk, és egyre többet hozunk ebből a végtelen szeretet energiájából az életünkbe, és ebbe a világba. And each one of you, the invitation for you is to be an evolutionary. És mindannyiótok számára a meghívás arra vonatkozik, hogy legyetek evolúció teremtői, evolúciósok, hogy a lehető legjobb evolúció teremtői legyetek ti, a ti belső bölcsességeteknek megfelelően. And it gives me great joy to see the community we've been building online, where we support one another. És nagy örömmel tölt el, ahogyan látom ezt a közösséget, amit online építünk, ahogyan támogatjuk egymást, mi bátorítjuk egymást, hogy legyünk annyira fényesek és ragyogak, amennyire csak tudunk. So I assume you are in agreement with all of that. Tehát én feltételezem, hogy ebbe az egészbe te beleegyezel. And we all may have some different belief systems. However, the energy of infinite love. Lehet, hogy kicsit másmilyenek a hitrendszereink, de a végtelen szeretet energiája. And to continue for each one of us to become more of who we are. És hogy folytatjuk mindannyian, hogy egyre többé válunk abból, akik vagyunk. This is a good agreement for today. Ez egy jó megegyezés. Take a deep breath, Ez jó everyone, egyesség. please. Vegyetek egy mély lélegzetet, kérlek szépen benneteket. Again, reading your names, loving each one of you. Some of you I recognize and can see right away. I remember you. Felismerem. Y miro sus nombres y algunos de ustedes los reconozco y los veo inmediatamente. És vannak olyanok, akik teljesen újak. Y algunos de ustedes son nuevos. And so És together együtt mi we calibrate. kalibrálódunk. Y juntos calibramos. Let us say hello to Graciela. Graciela will be here today to translate the chat box. So let us know Köszönjük what you're saying. Gracielának is. Graciela Y itt vamos van, a saludar a Graciela. hogy a Graciela va a estar csatablogban aquí hoy para fordítson. traducir el cuadro de chat, así sabemos lo que están diciendo. Hola, Hola a Graciela. todos. Yeah. Hola a todos. Hi, everybody. Nice to be here. Muy lindo estar aquí. And Graciela is part of our Phoenix team. We all Graciela work is része a together. Phoenix csapatunknak, Y mi Graciela es együtt parte de nuestro dolgozunk. equipo Fénix, trabajamos todos juntos. Thank you so much. Much appreciated being here. And Mom is doing better and better. Your mother is doing better? Yes, thank you. Oh, Nagyra good. becsülés, We're hogy so te happy itt to vagy. hear that. Apreciamos mucho que estés aquí y está tu mamá mejor y mejor. Y así es. And then we want to say hello and thank you to Barbara. Thank you for being here, Barbara. Köszönjük, hogy itt vagy, Hola a Barbara. todos. Gracias. Thank you, Peggy. A wonderful full moon day, and Barbara also is part of the Phoenix team and works also. We all Barbara is része Bueno, ennek a estamos todos Phoenix aquí en este csoportnak, día de és mi is luna együtt llena y bueno, dolgozunk. yo también soy parte del equipo Fénix, trabajamos juntos. so much. And then I want to say thank you to David for today's platform. És We did szeretném everything megköszönni ready. Davidnek Y is quiero a mai agradecer a napi David por la platformot. plataforma. Minden Hoy készen áll. tenemos todo listo. He too is part of our team that David meets is every week. része ennek a csoportnak, Él amely también minden es nap parte de nuestro minden equipo, héten nos juntamos találkozik. todas las semanas. And we want to say thank you to Michael and also to Kathy És for szeretném all the work megköszönni they do. Michaelnek is, és Y Kathynek is queremos azt a sok agradecer munkát, también a amelyet ők Michael is y a Kathy csinálnak. por todo el trabajo que ellos hacen. And last but not least, my És husband végül, de nem Stephen utolsó sorban a Y férjemnek, también, por Stevennek. supuesto, a mi marido Steven. continues to make Egyre progress. jobban We're doing van. well. Jól van. Continúa progresando, estamos bien. We continue to find many new ways where we learn to love in Mi many new folytatjuk ways. azt, hogy sok új módot Seguimos találunk, encontrando és muchas tanulunk, formas nuevas hogy hogyan donde lehet aprendemos a szeretni. amar en muchas formas nuevas. And actually,
in this. Many of you are part of the Phoenix team as we continue to grow and build together as much or És as az az little as igazság, you'd hogy like ti to is be. része vagytok ennek a Phoenix Y csapatnak, bueno, y cada ahogyan uno együtt de ustedes, dolgozunk, de és együtt hecho, csináljuk es ezeket a parte dolgokat, del annyira grupo kicsire, Fénix, vagy porque kevésbé, vagy kevéssé, vagy annyira continuamos nagyon, amennyire csak construyendo szeretnétek juntos, ennek a cada uno de Phoenix ustedes csoportnak tanto a como quieran része hacerlo. lenni. My middle name Phoenix comes from the time that I did apprenticeship with Little Hawk, A and she Phoenix, gave me that name. az én középső nevem, Y mi nombre del medio, onnan mi nombre származik, hogy egy Fénix, lakota viene de una pasantía que yo hice con törzsfőnökkel, que me entregó ese nombre. ő She egy is a pipa Lakota hordozó pipe carrier. volt, talán ő a törzsfőnök Ella es abban, una portadora de la pipa. és ő Lakota. vele I wanted voltam to learn the ways of the indigenous gyakorlaton, in my és country, szerettem and volna so I did. megtanulni, hogy hogyan élnek a Y quise őslakosok aprender las az én formas indígenas de országomban. mi país, y así Tehát lo hogyan hice. éltek. So I honor the Tehát Phoenix én energy becsülöm a in each Phoenix one of you. energiáját Y mindannyiótokban. honro a la energía Fénix en cada uno de ustedes. Tell me, how many times Mondjátok have csak you el risen nekem, hogy again and hányszor again? emelkedtetek fel újra és Cuéntenme újra. cuántas veces se han elevado una y otra vez. And today is a day that we have an extra energy boost of rising. És ma van annak a Y napja, hoy hogy es egy un ilyen día que extra tenemos un energialöketet impulso kapunk a extra en esta növekedésre. activación. And actually, the whole series for the moon and you between És ez now az and egész the end of the sorozat, year a most és De a hecho, toda la holddal, serie de la ami luna y most és tú majd az év entre vége hoy y el között lesz, resto del año. This has a lot to do with expanding the vision, becoming very clear on the vision for these next ennek years nagyon of sok your köze life. lesz ahhoz, hogy hogyan lehet így Esto todo a tiene que ver con látomásodat így expandir la nagyobbá visión, con tenni, que se vuelvan kiterjeszteni, claros en la visión de azzal lo que kapcsolatosan, hogy viene mit en los a siguientes mostani és a meses. következő évekre. We have much to do between Sok now and dolgunk van 2023, mostani Tenemos időszak, mucho que tehát a hacer mostani év entre és ahora y el 2023 2023. között. but each one of us are building our lives in new Mindannyian építjük conscious az ways. életünket új, Y tudatos cada uno de módokon, nosotros está construyendo su vida de formas conscientes, nuevas. And this is going to make a very big difference for us és ez nagy personally különbséget and fog jelenteni collectively. majd számunkra Y esto va a személyesen is hacer és una gran kollektíven diferencia is. para todos nosotros a nivel personal y a nivel colectivo. So I am so happy to see all of you here. So many people Én nagyon signed up örülök for neki, this hogy event. mindannyiótokat itt látom, Me és encanta nagyon verlos sokan a todos ustedes acá. Hay mucha feljelentkeztettek gente que erre se az inscribió en este ülésre. evento. And as we continue to work with developing our vision through to the next to the end of the year and És into ahogyan next folytatjuk year, azt, hogy a látomásokat növeljük a mostani Mientras időszak és majd a continuamos következő trabajando en expandir év nuestra visión között, juntos hacia fines del año y el comienzo del próximo año. as we come into 2019, this is where we're going to find that we can take big leaps in putting into practice living our akkor lives the fogjuk way majd we azt choose. találni, hogy nagy Y ugrásokat en el fogunk tudni tenni, 2019 donde és vamos valóban a egy estar gyakorlatba dando is át tudjuk grandes ültetni azt, saltos hogy a la mit hora választunk, hogy de hogyan poner éljük az en életünket. práctica esto de vivir lo que elegimos. Our time is finally Végre here. elérkezett a mi időnk. Nuestro tiempo está finalmente aquí. So I continue to see your names and I continue to feel this energy of love grow and build. Látom a neveiteket, és érzem, ahogyan a Sigo szeretet viendo sus energiája nombres y egyre sigo növekszik. viendo esta energía del amor como crece. So I would like to take a quick look at the lattice for those of you who have not seen the lattice before. I Először have szeretnék just a few egy pár slides. pillantást vetni a Y quiero hálóra. mirar un Azok, poquito el akik még nem entramado para ismerik, nem quienes de ustedes látták que a no lo han hálót. visto antes. Tengo Van itt néhány un díja, par amit de láminas. szeretnék megmutatni. I've had a tremendous amount of experience with the energy of the field, that energy that Nagyon connects sok all of us. tapasztalatom van a Tengo mucha mezőnek az experiencia con energiájával, la annak az energía del campo, energiájával, con amely esta energía összeköt que nos minket. conecta a todos. And one of my biggest experiences with the field was being able to lift up the fibers of light És and az egyik energy in legnagyobb that field. tapasztalatom a mezővel az volt, Y hogy una de mis képes grandes voltam experiencias con felemelni este a campo fue poder levantar las fényhúzalokat a fibras de luz y mezőben. energía de ese campo. It was there that I saw all these Ott volt az, mathematical amikor láttam equations. azt a sok matematikai Fue ahí donde egyenletet, vi unas ecuaciones matemáticas. And I said that was very nice. However, I'm not very good at math, so I put the és akkor azt fibers mondtam, hogy back. hú, ez tényleg nagyon szép, de én nem Y vagyok dije, túl son jó muy lindos, sin matematikában, úgyhogy embargo no soy muy visszatettem buena en a matemáticas, así a que puse las fibras ahí de fényhúzalokat, nuevo. Then I got to experience the energy of és infinite azután love, no meg beginning tudtam and no end. tapasztalni a végtelen Y luego szeretet pude energiáját, experimentar hogy la nincs energía de kezdet amor és nincs infinito, vég. esa energía sin principio ni fin. And then, after 15 years of great confusion from all that love, I experienced the És energy of 15 the lattice. évvel Y később, luego ami de után 15 nagyon años össze de una voltam zavarodva gran ettől a végtelen confusión szeretet por la experiencia de ese energiájától, amor, ahí megtapasztaltam a pude vivir hálót. la experiencia del entramado. So let's see if we can see those slides. Do you have them, David? Do we have these? Veamos si podemos ver esas láminas, las tienes. There we go. Good.
So today, just to make sure you know that where you are here and now, we're having our full moon event, and it is Monday, Tehát a mai napon csak azért tudjátok, hogy hol vagytok. Y hoy, en caso de Teli que hold no eseményt sepan dónde fogjuk estamos, estamos csináljuk teniendo éppen, és nuestro evento de luna hétfő van, llena szeptember y es 24-e. 24 de septiembre, lunes. We are in touch with this Mi reality as amennyire much as csak possible. lehetséges ezzel a Estamos valósággal, en contacto con annyira esta realidad lo kapcsolatban más vagyunk. que podemos. Tehát let me hadd show you mutassam the meg lattice. nektek a hálót. Déjenme mostrarles un poco del entramado. So this is Ez how az, I see ahogyan your én a crown korona center. központotokat Y látom. esta es la forma en la que veo yo su centro corona. There are these fibers of light and energy, and there are these figure eights Ott moving vannak ezek a constantly. fény és energiahúzalok, és a fibras de 8-as luz y alakzatok, energía, amelyek y están estas folyamatosan figuras de mozognak. 8 que se mueven constantemente. And whether these fibers of light are a toroid and the figure eights are nesting toroids, this is what I see. És ezeket Y 8-as sea alakzatokat esta figura ilyen un toroide o que las tórusnak figuras is de lehet 8 nézni, sean amik toroides mint hogy egymásban enlazados. lennének. Esto es lo que yo veo. And what I know is that the field, science is beginning to understand that our mind is not just connected to our brain, it is connected to this field of energy all around us. Zárjátok el. Y la ciencia está empezando a comprender que nuestra mente no está conectada con el cerebro, sino que está conectada con este campo que hay alrededor nuestro. And this lattice is an extension of our nervous system És and ez a our háló a sympathetic nervous kiterjesztés az system. idegrendszerünknek és a entramado es szimpatikus la és extensión de nuestro sistema nervioso, paraszimpatikus simpático y idegrendszerünknek. parasimpático. It is a system in our energy anatomy that enables us Ez to egy rendszer az interact with the field. energiaanatómiánkban, amely Es képessé un tesz sistema en minket nuestra arra, hogy anatomía de energía que interakcióba nos lépjünk permite a mezővel, interactuar con el campo, To be able to communicate with the field and to receive hogy képesek legyünk information from the kommunikálni a field. mezőből, és hogy para poder információt comunicarnos con el kaphassunk a entramado y mezőből. para poder recibir información desde el campo. You're already Te doing már that, most whether is you're conscious csinálod, of it or mindegy, hogy not. tudatos vagy Y erre, vagy estás nem. haciendo eso, seas consciente de ello o no. But this system creates greater coherence, so you are able to receive the information, translate it with greater accuracy and communicate. Ez a rendszer koherenciát stronger. biztosít, így Pero ennek este segítségével entramado képes tiene vagy mucha coherencia para que jobb puedas megkapni ezt az információt, recibir és esa información tudod con mucha fordítani, meg precisión tudod y érteni poder egy comunicarla. So pontosabban, let's take a look at the next slide. akkuránsabban. Tehát a Así que veremos következő la siguiente dia. lámina. And so here's more of the lattice that you can see. The energy is constantly moving, Többet constantly láttok a interacting. hálóból, látjátok, hogy az Y aquí energia además el folyamatosan entramado, mozog, la folyamatosan energía está interakcióba moviéndose lép, constantemente, interactuando constantemente. And we have many of these examples of the lattice in video so that you can és see it moving. sok videónk is van a Y hálóról, tenemos muchos ahol de látjátok ezeket a estos ejemplos mozgásokat. del entramado en video, donde los puedes ver moviéndose. This is the universal Ez az calibration lattice. univerzális kalibrációs Este es el háló, entramado de calibración universal. Indeed. And I think I did see, so this is what we're és ez doing az, amit ma today. csinálunk, Y esto es lo que estamos haciendo hoy. And we're going to continue working with the és cycles a of the moon in következő the coming months. hónapokban a hold Y vamos a ciklusokkal seguir fogunk majd trabajando dolgozni, con los ciclos de folytatjuk la a luna en munkát. los meses que vienen. And I did see somebody was talking about math being everything, but I didn't see who said that. And Valaki yes, arról I beszélt, hogy a know. matematika minden, és Vi igen, que én ezt alguien tudom. dijo que la matemática lo es todo y sí, yo lo sé. But I'm grateful that I was given the formula in the energy of infinite love that seemed to De én work better örülök for neki, me. hogy a képletet azt a Me végtelen alegro de que me szeretet hayan entregado la energiájában fórmula kaptam en la meg, energía del amor amely úgy infinito, tűnik, porque hogy eso jobban funciona működik mejor para mí. számomra. So you all are continuing to say hello. I continue to see the names. You are building this beautiful energy of Olvasom a coherence. neveiteket, Y ahí ahogy continúan köszöntök egymásnak, saludando, yo építjük egy continúo viendo gyönyörű los nombres y estamos koherenciának az construyendo esta hermosa energiáját. energía de coherencia. So this is an Aries full Tehát ez moon. egy Y esta es una luna llena de Aries. teli hold, And it was interesting. With this full moon, we may find that we will go deeper for the courage for our next step. és mi mélyebbre fogunk lemenni Parecía ser a que en esta luna llena bátorságért a íbamos a ir következő más profundo dentro de lépésünkhöz. nosotros para tomar valor para los siguientes pasos. So some of you, you'll know and you'll be very aware of what you És want to lesznek do olyanok, next. akik tudják, és nagyon is Algunos éberek de ustedes arra, van a hogy saber mit y van a estar akarnak muy csinálni conscientes de lo que ezután, van a hacer, lo siguiente que van a hacer.
And there may be a little bit of hesitation. Take little steps, and as you do, És you'll lehet, hogy get van egy kis stronger and habozás, stronger. tegyetek kicsi Y puede haber lépéseket, un és poco aztán de ez egyre duda erősebbé y fog majd tomen válni, pequeños amit nem a pasos y así habozás, se van a hanem volver más y más az fuertes. energia. This is so beautiful. Each one of you, you're showing the Ez energy of your annyira solar gyönyörű, ti plexus. mindannyian Y esto mutatjátok es a muy hermoso. napvonat Cada uno de ustedes központotoknak az está mostrando la energiáját. energía de su plexo solar. It's Ez in itt this van ebben sense az of self. önmagatok érzetben. Es en este sentido del ser. This it's an integration of ego and a transformation to be in alignment with the Ez az original resonance of who integrációja az you are. egónak, és egy Es una átalakulás, hogy sokkal integración jobban del ego y es una rezonanciájában transformación legyetek az para estar en lényetek eredeti alineación con la resonancia rezonanciájával. original de quien tú eres. And it is in this energy of self-worth and self-love you are able És to itt become ez more az of who you önmagatoknak are. a szeretete és az Y es en önmagatoknak az esta resonancia de értékelése, amor propio y de ahogyan ti egyre autovaloración többé es que tú te válhatok puedes abból, volver akik más de quien vagytok. tú eres. And again, as I look at the chat box and I see all your names, and we are honoring each other and És ahogy a encouraging each csatablakban other. nézem a sok nevet, látom, hogy Y mi al mirar el becsüljük, cuadro del chat tiszteljük y ver sus egymást, és nombres, bátorítjuk nos egymást, estamos honrando los unos a los otros, alentando los unos a los hogy otros, többé Become váljunk more abból, of akik who you are. vagyunk. para volvernos más de quienes somos. Angelis, that's very well written. I do have to read this. Angelis, te ezt Ángeles lo dice felolvasom, muy ezt nagyon bien, voy a szépen tener que mondta. leer esto. She says, may our universal presence bring our best potential to our present moment with focus and purpose. In Hogy the energy hozzá of el love. a végtelen Dice que nuestra jelenlétünk, presencia a universal lehető legjobb traiga nuestro mejor potenciált potencial a nuestro momento presente, a con jelenlegi enfoque y propósito pillanatunkba, en la arra energía del amor. fókuszálva, So it is a this fókusszal és céllal teljen a loving végtelen self szeretet deeply that you energiájában. can love others deeply. Ahogyan Y es al szeretjük saját amarte a magunkat ti mélyen, mismo másokat is mélyen profundamente que tú tudunk puedes szeretni. amar a otros profundamente. Mi We all mindannyian ezt already már know tudjuk, that. Todos en realidad ya sabemos eso, de ezt átültetjük Putting a it to gyakorlatba is. pero es ponerlo en práctica. And the more És you minél practice többet something, gyakorolsz what valamit, happens? akkor, na, mi Y mientras történik? más practicas algo, ¿qué es lo que Annál sucede? inkább The azzá more you válsz. become it. Más te vuelves eso. Okay. So there's a little bit more I wanted to understand about És van the még egy energy kicsit of több is, this amit full moon. szerettem volna megérteni Y hay un ennek a poquito más ennek que a yo quería teliholdnak az comprender sobre la energiájáról. energía de esta luna llena. Remember, as you make your world a better place, you are also making the collective world a better place. Ne Of course, feledjétek, you're aware ahogyan a of that. saját világotokat egy Y jobb helyé recuerda que teszitek, mientras a haces kollektív de tu mundo világot, un mejor az lugar, egész estás világot is egy haciendo jobbá, del mundo jobbá un mejor teszitek. lugar, ustedes saben eso. And that sense of self, the energy is already moving. I haven't actually officially started the session, but apparently the session is És starting az without energia me. már most is mozog. Én még hivatalosan nem is Y la kezdtem el az energía ya se ülést, de está úgy tűnik, hogy az moviendo. ülés Yo no he elkezdődik comenzado nélkülem oficialmente is. esta sesión, pero la sesión está comenzando sin mí. Because the energy is already rising up through the heart and you're transforming everything Hiszen with az this energia infinite love. felemelkedik már most a szíven Porque keresztül, la és energía ti ya se está elevando átalakítotok a través del mindent ezzel a corazón y végtelen están szeretet transformando todo con energiájával. este amor infinito. This is another big step on the path of Ez self-mastery, egy másik nagy self-presence. lépés az önmagatoknak a otro mesteri gran mi paso voltának, a en el jelenléteteknek, camino önmagatok de la jelenlétének automaestría, de la az útján. presencia. You have an opportunity to develop your identity some more under this particular wave and from the moon Lehetőségetek cycles van to arra, hogy come. sokkal jobban Tienes la kifejlesztitek az oportunidad de azonosságotokat, az identitásotokat ezen a identidad bizonyos aún más eseményen, a és majd través ezen a de todo hold este ciklusban, ciclo de las amely most lunas. érkezik, tehát ebbe a So you can hullámban. ask yourself what is it Tehát that you really kérdezzétek meg want magatoktól azt, hogy mi az, Así amit que te puedes valójában preguntar a ti akartok, mismo qué es lo que realmente quieres and how is it that you can és hogy hogyan co-create tudjátok ezt this in your life. társteremteni az y életetekben. cómo es que puedes co-crear esto en tu vida. Once again, the energy of bravery, commitment, and courage Még egyszer az shows. energiája Y una a vez más se muestra la energía del elkötelezettségnek, a valor, bátorságnak és de a la valentía, merészségnek del talán compromiso. legjobban így fordítható. And so, Bemutatja magát. let us begin our session. Let us touch one another wherever we Tehát are. kezdődjön el az Y ülésünk, comencemos érintsük meg nuestra most sesión, egymást, bárhol is toquémonos los vagyunk, unos a los otros donde sea que estemos. And together, if it feels és comfortable to you, együtt you may affirm this. megerősíthetjük, hogyha ez kényelmes Y számotokra. juntos, si lo sienten cómodo, pueden afirmar esto. A the végtelen energy of szeretet infinite love. energiájában. En la energía del amor Én infinito. élő vagyok, I am alive. Yo én soy viva. elektromos vagyok, I am electrical. Yo soy én eléctrica. átalakító I am vagyok. transformative. Yo soy transformadora.
Taking a breath, you may place your hands on your heart, touching your body in this area. The touch És is most a always kezeidet a important. szívedre helyezheted, Respiren, pueden poner sus manos en su corazón, megérintheted magadat, az tocando el érintés cuerpo. El nagyon toque fontos. siempre es importante. Légy Take a egy deep mély breath and you lélegzetet, may és affirm, megerősítheted. Tomen una respiración profunda y pueden Én afirmar: éber vagyok. I am aware. yo estoy consciente A végtelen The energy of szeretet infinite energiája de que la energía del amor infinito ott van is in testem every minden cell of my sejtjében, está en cada célula de mi cuerpo, in every DNS-en minden layer of my rétegében, DNA, en cada capa de mi ADN, lényem in minden every life fiber of fényhozalában. my being. en cada fibra de luz de mi ser. And then if you'd like, as we meet in that place where time and space, we're beyond time and space, and we're meeting on another level És energetically. ahogyan találkozunk időn és Y si téren túl, quieren, cuando nos encontramos en ese lugar energetikailag, donde estamos más allá del tiempo y el espacio y nos encontramos energéticamente, Let us honor one another becsüljük, tiszteljük honrémonos egymást, los unos a los otros and let és us affirm, erősítsük meg. y Én afirmemos: éber vagyok, I am aware yo estoy consciente hogy a that the végtelen energy of szeretet infinite love energiája de que la energía del amor infinito is in every ott cell of van our bodies, testünk minden está en sejtjében, cada célula de nuestro cuerpo, ott every van layer of our DNS-ünk DNA, minden cada rétegében, capa de nuestro ADN every és life fiber lényünk of our being. minden y en fényhuzalában. cada fibra de luz de nuestro ser. Ah, Gyönyörűen beautifully csináltátok done, mindannyian. Lo han hecho hermoso todos. so we're working Tehát with egy a főnix phoenix spirállal spiral dolgozunk today. ma. Así que estamos trabajando con una espiral fénix hoy. And so we begin with our focus in És the area azzal of kezdjük, our hogy a heart. szívünk Y energiájára comenzamos con el fókuszálunk. enfoque en el área de nuestro corazón. Let's take a good look at the pattern that we present together as we are Tehát nézzük meg jó recalibrating. alaposan azt a mintát, amelyet Y megmutatunk miremos itt, este ahogyan újra patrón que presentamos kalibrálódunk. juntos mientras recalibramos. We speak to one another through our Mi universal egymással az calibration univerzális ladder. kalibrációs hálónk Nos hablamos los segítségével unos a los otros a beszélgetünk, través de nuestro entramado de calibración universal. And as we recalibrate, as we respond to this energy, each one of us és according ahogyan mi to újra our inner kalibrálódunk wisdom, és válaszolunk erre az Y al energiára, mindannyian recalibrar, a al saját responder a belső esta energía, bölcsességünknek cada uno de megfelelően nosotros de acuerdo a su sabiduría interior, we present together within each one of mi us and as a megmutatjuk collective együtt mindannyian és mint presentamos kollektíva is juntos dentro de cada uno de nosotros y como un colectivo this beautiful coherent pattern that is filled with ezt a gyönyörű wisdom and koherens compassion. mintát, amely teli van este bölcsességgel hermoso és patrón de coherencia együttérzéssel. que está lleno de sabiduría y de compasión. There are energetic alignments as we work with this energy, as we work Energetikai with this pattern. összehangolódások vannak, ahogyan Hay ezzel az energiával, alineaciones ezzel a energéticas mintával mientras dolgozunk. trabajamos con esta energía, con este patrón. Your whole being confirms the energies of clear guidance, clear support, clear Az egész presence. lényetek megerősíti Ser a tiszta entero támogatást, a confirma tiszta las jelenlétnek energías az de una energiáját. guía clara, de una presencia clara. As you honor the energy of wholeness within yourself, you are honoring the Ahogyan energy of tisztelet wholeness in becsülöd a everyone else. teljeség energiáját saját Estás magadban, honrando la energía de tisztelet és totalidad becsülöd a dentro de teljeség ti mismo, estás energiáját honrando la mindenki energía másban de is. totalidad en todo lo demás. You are building new spheres of reality that are possible with A this wisdom and valóságnak az új compassion. gömbjeit Estás hozod létre, ami construyendo lehetséges nuevas ezzel a esferas de bölcsességgel és realidad que ezzel son az posibles együttérzéssel. con este amor y esta compasión. And as you grow in your ability, És you ahogyan become növekszel ebben a stronger. képességedben, te is erősebbé Y válsz. al crecer en tu habilidad te vuelves más fuerte. And that strength inspires És everyone ez az else erő around you. inspirál mindenki mást is körülötted. Y esa fortaleza inspira a todos los que te rodean. So we begin with this beautiful Tehát ezzel pattern a in our gyönyörű hearts mintával today. kezdjük a szívünkben ma. Y comenzamos con este hermoso patrón en nuestros corazones hoy. Now let's spiral down from the heart to the solar plexus, to our Spirálisan sense menjünk of lefelé self. most a Y ahora hagamos szívközpontunktól, una a espiral hacia napfonat abajo, hacia központhoz, nuestro az plexo önmagunk solar, érzethez. nuestro sentido del ser. And if you like, you may place your body on, or place your hands on your body Hogyha in the area of your szeretnéd, solar akkor a plexus. kezeidet a Si quieres puedes testedre poner tus helyezheted a manos napfonat en tu központot cuerpo, en el área del területén. plexo solar. And the pattern you present shows that you are ready És for a minta, amit transformation. megmutattok, azt mutatja, hogy te Y el készen állsz az patrón que presentas átalakulásra. muestra que estás listo para la transformación.
that you are willing to bring forth new expressions of yourself that will be very Hogy te beneficial. készen állsz arra, hogy önmagadnak az új kifejeződéseit hozd elő, amelyek nagyon előnyösek lesznek. Very beneficial for yourself Nagyon personally and előnyösek also lesznek for the számodra collective. személyesen is, és a Muy kollektív beneficiosas számára para ti is. a nivel personal y también beneficiosas para lo colectivo. With your permission, I would like to do just a little bit of clearing here from the solar plexus because these Az energies are engedélyeddel very deep. szeretnék tisztítást csinálni Con itt su a napfonat permiso quisiera hacer un központ poco de területén, mert despeje ezek az aquí en el energiák área del nagyon plexo mélyek. solar porque estas energías son muy profundas. And just in case there's a little bit of holdback, I'm seeing some things deep under the ribs És hogyha here. itt van Let's egy just kis clear a little. visszatartás, én csak látok itt Y en el dolgokat, itt caso de nagyon que mélyen hubiera itt ahí a algo que nos detiene, bordák alatt, veo tisztítsuk alguna meg ezt egy energía kicsit. debajo de las costillas. One more, please. That's nice. There's nice opening all the way Még through the egy, being. és most nagy megnyílás Una van vez itt az más, egész y lényeden eso keresztül. es lindo, hay una linda apertura en el centro del ser. Give yourself permission to be more present, Adj more engedélyt of who you magadnak are. arra, hogy Please. jobban jelenlévő légy, hogy Date többé permiso válj abból, para estar aki más vagy, presente, kérlek. para ser más de quien tú eres, por favor. From here now, I would ask you to focus in your high heart area. So we've gone from the heart to the solar plexus, and now we're spiraling up Most to the high fókuszálj a heart magas area. szívközpontra, tehát a Y ahora les pido szívközponttól que se kezdtünk, enfoquen en el lementünk a área del napfonat centro alto központhoz, corazón. és most Fuimos desde el corazón felspirálozunk hacia abajo al área a del magas plexo y luego hacia szívközponthoz. arriba al área del alto corazón. And immediately you bring forth the intelligence of your heart, and it expresses És as abban an a pillanatban individual. azonnal előhozod a szíved Inmediatamente traes intelligenciáját, la és kifejezed inteligencia ezt, de mint tu egy corazón, individuum, que egy se expresa egyéniség, como un egy individuo. egyén. And then it also expresses very quickly to an integration of a collective energy És we ez are creating here. kifejeződik Y también azonnal luego se a kollektív expresa muy energiába is, amelyet itt rápidamente létrehozunk. hacia una energía Társ colectiva teremtünk que itt. estamos creando aquí. So as the intelligence of the heart becomes more active and you can hear the guidance of your own being És ahogyan a more szív clearly. energiádnak az Y la inteligencia del intelligenciája corazón se aktívabbá vuelve válik, más és activa y puedes tisztábban escuchar hallhatod más a claramente saját la lényednek az inteligencia de tu propio irányítását, az ser. iránymutatását. We are able to encourage one another to continue to Mi grow képesek in the leszünk arra, hogy intelligence of the bátorítsuk heart. egymást, hogy növekedjünk a szívünk Continuamos alentándonos los unos a intelligenciájában. los otros y continuamos creciendo en la inteligencia del corazón. And this energetic pattern, it strengthens our vision to see what's possible És for ez each one of us. erősíti azt Y este a patrón energético látomásunkat, fortalece nuestra hogy mi visión minden para ver lo que es lehetséges. posible para cada uno de nosotros. And in this way, we are able to create the energy of support and abundance and the energy of success with És that ezzel which we choose képesek to leszünk do. létrehozni az Y energiáját a acá podemos támogatásnak és a co-crear la bőségnek, energía de és a apoyo y de sikernek, abundancia amit y választunk, también hogy la mi az, amit energía de csinálunk éxito abban. en cualquier cosa que hagas. For so many years, I have said, let us think with Olyan our sok heart éven and feel keresztül with our mondtam, hogy mind. gondolkodjunk a szívünkkel, Por és muchos érezzünk az años yo he elménkkel. dicho que pensemos con el corazón y sintamos con la mente. Each one of us, this pattern shows each one of us is aware that we have an individual expression that also leads into the universal energy of wholeness. Ez a minta azt mutatja, Este patrón hogy mi muestra que cada uno mindannyiunk está consciente éber arra, de que hogy van tiene una egy egyéni expresión kifejeződésünk, individual amely y esto hozzáadódik a también nos kollektív lleva a una teljességhez. expresión universal. Let me see if I can see just a Hát little nézzem bit meg, more hogy there. látok-e itt még egy kicsit többet Esperen a ver is. si puedo ver un poquito más aquí. Yeah, we're learning, we're developing more skills to understand what does it mean to be an individual and part of Mi the azt tanuljuk, unified hogy mit field. jelent az, hogy egyéniségek Y vagyunk, és estamos ugyanakkor desarrollando részei más vagyunk a actitudes para ver kollektív, lo que az significa ser egységes un mezőnek. individuo y al mismo tiempo ser parte del campo unificado. There is a beautiful energy of evolution, and some of the old, some of the old ways we defended ourselves are releasing now. Itt egy gyönyörű energiája van az evolúciónak, és azok a régi módok, ahogyan megvédtük saját magunkat, azok most így felszabadulnak, elengednek. És ahogyan elengedjük ezt a védekezést, ez lehetőséget biztosít az Isteninek. Just in case there's a little bit Csak of hogyha esetleg van egy kis védekezés bennetek.
This is my standard joke with Ez az myself. You én may use standard it. viccem saját magammal, de ti is Estándar conmigo használhatjátok. mismo, ustedes también lo pueden usar. It is important that we always retain the ability to laugh at ourselves. It makes the evolution go so Ez much nagyon-nagyon faster fontos, and hogy mindig easier. megtartsuk azt a Es képességünket, hogy importante que nevetni retengamos la tudjunk saját capacidad de magunkon, reírnos de hiszen nosotros ez mismos az egész porque así la evolúciót evolución va gyorsabbá mucho és más fácil. örömtelibbé teszi. I am so happy to see how quickly we are developing. The next pattern, we're going to look at the base of your spine and the sexual creative center. So we spiral down. Nagyon jó látni, hogy milyen gyorsan Es fejlődünk, és a interesante ver lo következő rápido que mintához vamos a en el szexuális siguiente kreatív patrón. központon Vamos a spirálozunk la lefelé a base magas de la espina szívközponttól. dorsal y el centro sexual creativo, así que hacemos una espiral hacia abajo. Yeah, very good. The energy is moving all the way through the Nagyon body jó, and az up through the energia spine. mozdul egészen végig a La testen energía keresztül, se és fel a está gerincoszlopon. moviendo hacia arriba por el cuerpo y por la columna. Oh, this is nice. I like this pattern. And if I'm translating it right, and I Nekem think tetszik I ez a am, minta, és hogyha jól fordítom, és Me szerintem encanta jól este patrón, fordítom, si lo estoy traduciendo bien y creo que lo estoy haciendo. you know the importance of the laughter to help you release tudod a fontosságát a judgment. nevetésnek, hogy Ustedes saben la segítsen importancia de la téged az risa para ítélkezés ayudarlos a elengedésében, liberar los juicios. Just in case there's some hogyha judgment esetleg van egy kis ítélkezés Solo en itt caso de que hubiera algún juicio por ahí, saját magad of fölött, vagy yourself or mások others. fölött. de ustedes mismos o de otras personas. Yes, Oli, we are laughing our negative Igen, egos Oli, away. mi vagy Sí, ti Oli, estamos riendo y alejando kinevetjük nuestros egos magunkból a negativos. negatív egót. These energy patterns and the collective that we're making here today, I knew it would be a celebration. Ez az energia minta és ez a kollektív, amit együtt csináltunk. Én tudtam, hogy ez egy ünneplés lesz. But I didn't know it would tickle De én my nem soul so gondoltam much. arra, hogy ez ennyire csikizni fogja az én que lelkemet. mi alma tanto. So yes, Agoritza, our mantra can be Igen, just in Agorica, a case. mantránk az lenne, hogyha esetleg. Sí, Agorica, nuestro mantra podía ser solo por si acaso. Just in case. Hogyha Solo esetleg. por si acaso. Let me see if there's any. So base of spine, sexual creative, energy rising up through the spine in a Tehát a nice szexuális supportive kreatív pattern. központ és a gerinc alapjának az energiája most felemelkedik a gerincoszlopon egy nagyon szép támogató mintában. Subiendo a través de la columna. Okay, so as we work with these patterns, and I've said to you, we're going to continue to work with our visions of what is Tehát possible hogyan for us dolgozunk now. ezekkel a mintákkal, Y al és ahogyan trabajar már con este mondtam, patrón y mi dolgozni vamos fogunk a azokkal a continuar látomásokkal, trabajando hogy mi con minden estas visiones, con lo que lehetséges es most. posible para nosotros ahora. There's just within the front of the lattice, there's new spheres of potentials that are showing És themselves that a were not háló there before. előterében most a En la parte lehetőségeknek de új delante del gömbjei entramado vannak, se ven nuevas amelyek most esferas de megmutatják magukat, potencial és que nem no se voltak ott veían antes. korábban. Új New kreativitás, creativity. Una nueva creatividad. gyönyörűen Beautifully csináltátok done, mindannyian. Lo han hecho hermoso todos. So, from the base of the spine and the sexual creative center, let us focus now in Tehát the a area of gerinc our throat. alapjától és a szexuális kreatív Y desde la base központtól de la most espina dorsal. spirálisan megyünk fel, és fókuszáljunk a torkunkra. Okay. Uh-oh. Are you there, Graciela? I think we have Barbara Isn't- has. Oh, no. Barbara, you're going to another time-space coordinate. Are you there? Oh, Back. I'm here. Okay. It had stopped for a few minutes. Connection's good? Connection looks good, yes. Okay, all right. Let us continue. Good. Mindenki Take a vegyen egy breath, everyone. lélegzetet. Respiremos todos. And as I look in the area of the energy of your throat, it's a beautiful, strong, powerful És pattern. ahogyan megnézem az Y energiát mientras ebben a miro en la mintában, itt a energía del área de torkotoknál, tu ez egy garganta, gyönyörű, es erős un és ilyen patrón hatalommal fuerte y teli minta. hermoso. How many years have we been working with what it means Hány to éven speak our keresztül truth? dolgoztunk azzal, hogy mit jelent a ¿Cuántos saját años hemos estado igazságunkat trabajando en szólni? lo que significa decir nuestra verdad? And it's bright and strong, and practice speaking your truth even more because there's clarity and focus that you És have now gyakorold azt, hogy developed. még jobban a saját Es brillante igazságodat y es szólod, fuerte y hiszen itt practiquen decir su tisztállátás és verdad fókusz van, aún más, amelyet porque hay una kifejlesztesz. claridad y un enfoque que han estado desarrollando.
The pattern just makes me sigh, forces this air through my whole És being. ez a minta, ez sóhajtásra késztet engem, kiszorítja a levegőt az egész lényemből. Itt öröm van. Ez a nagy evolúció, amely itt van, és amelyben részt vehetünk. És néha egy kicsit ilyen, hát ilyen kupisnak tűnik, mint hogyha ilyen... De most ez az első alkalom, hogy ennyire sok egyensúlyt és gyógyulást látok itt most a torkunknak a területén. And the pattern is showing me this, and here's the message. És a minta ezt mutatja nekem, és itt van az üzenet. This is happening today because we are mastering what it means. Ez azért történik, hiszen mi eljutunk oda, hogy mesteri módon irányítsuk azt, hogy mit jelent individuumnak lenni, egyéniségnek, és azt, hogy mit jelent egy ilyen egységes egésznek lenni. A Danika csuplik. Okay, there's a little bit of, again, may I have permission to work a little bit with the energy here in the throat, and actually even the high heart is showing a release. Szeretnék engedélyt kérni, hogy a torok energiájával dolgozzak, és a magas szívközpont energiája is megmutatja magát, elengedés van. Okay, reminding each one of you that you will respond according to your inner wisdom. Hogy a belső bölcsességeteknek megfelelően válaszoltok. In these coming months, as we work with the ezekben a következő hónapokban, ahogyan a hold ciklusokkal fogunk dolgozni, there is the energy of the divine diplomat. Itt van az energiája az isteni diplomatának, amelynek az energiájával összehangolódsz. Hogyan legyél diplomatikus egy olyan világban, ahol nagyon sokan éppen csak most ébrednek fel. You're going to find yourself in greater peace. Nagyobb békességben fogod találni majd magadat azzal, hogy hol vannak a dolgok most ebben a pillanatban. És készen állsz majd a felébredés következő ciklusára. Én nekem ez tetszik. It's a delightful surprise. Ez egy nagyon örömteli meglepetés ennek, hogy látom ezt az energiát. If you would now, please, you may place your hands on your knees. We are focusing on the area akkor ezután a kezeidet a térdedre helyezheted, hiszen a térdedre fókuszálunk. So we started a at the szívközpontban kezdtünk. Entonces comenzamos en el corazón. Spirálisan mentünk lefelé a napvonatközpontba. Hicimos una espiral hacia abajo al plexo solar. Aztán spirálisan felfelé mentünk a magas szívközponthoz. Hacia arriba, hacia el centro alto corazón. Then we spiraled down to the base of the spine and the sexual creative. A spirálban y luego una espiral hacia abajo, a la base del espino dorsal és a gerinc alapjához, aztán pedig föl spirálisan a torokhoz, y luego hacia arriba a la garganta. Most pedig spirálisan folytatjuk a haladást le y ahora hacia abajo a las rodillas. Térdekhez. És a végtelen szeretet energiájában nézzük meg azt a mintát, amit itt teremtünk. Y en la energía de amor infinito, miremos el patrón que estamos co-creando. So this is acknowledging the energy pattern you're showing is you're still working with creating harmony through relationships. Tehát a minta azt mutatja, hogy te még mindig dolgozol azzal, hogy létrehoz harmóniát a kapcsolatokban a rugalmasságon keresztül. Te ezt már tudod. Esto ya lo sabes. What is being shown here is that in your flexibility, you will be able to help relationships become much more balanced. Ezt már te tudod, és az a minta pedig azt mutatja, hogy a rugalmasságodban képes leszel arra, hogy segíts, ahogy a kapcsolataid nagyobb egyensúlyban legyenek. I can also see where the energy drains a bit. There's a little bit of tiredness, so there's a little shifting of a pattern I would like us to do. Egy kicsit itt ilyen energiaelszívás van, és lehet egy kis fáradtságérzés is. Úgyhogy itt van egy kis elmozdulás, amit szeretném, hogyha megcsinálnánk itt. Un cambio de patrón que me gustaría ver acá. Én tudom, hogy ezt gyakran elmondom, időről időre elmondom nektek.
Be aware that you do not pick up other Legyél éber people's arra, hogy ne conflicts. vedd föl más Está emberek consciente de konfliktusait. no tomar los conflictos de otras personas. Allow people to have their Engedd meg opportunity az to grow. embereknek, hogy lehetőségük legyen Permite que las personas növekedni. tengan su oportunidad de crecer. You can stand by them as we stand Mellettük by each állhatsz, other here. ahogyan mi is itt egymás Puedes mellett állunk. pararte al lado de la persona como nos paramos aquí los unos al lado de los otros. And as the light becomes stronger, each being can see more clearly where És they ahogyan can a fény balance erősebbé more. válik, minden egyes Y a személy medida que la luz láthatja se vuelve más tisztábban fuerte, azt, hogy cada hol ser tud puede ő ver con jobban mayor claridad dónde kiegyensúlyozódni. puede equilibrarse más. Now, many of you, I'm seeing the changes around the knees, and you may feel some Nagyon cooling sokatoknál energy látom, here. ahogyan az energia En elmozdul algunos de itt ustedes a veo los cambios en las térdeknél, és lehet, rodillas hogy y puede que éreztek itt tengan egy algo de hideg energía fresca aquí. energiát, bocsítani. I'm just going to ask, I want to, yes, it's definitely És time for the ez change. egyértelmű, hogy itt van az Es ideje a definitivamente el változásnak. momento de un cambio. We don't always have to agree. That's Nem not kell what we're mindig looking egyet at here. értenünk, nem az, amit itt Y no keresünk. siempre tenemos que estar de acuerdo, y no es eso lo que estamos mirando aquí. It's to agree to Megegyezhetünk disagree. abban, hogy Es nem acordar értünk estar en egyet. desacuerdo. And our Maria reminds us of the compassion, neutrality, És Mária and pedig trust. emlékeztet Yes. minket az együttérzésre, a semlegességre és Como nos recuerda bizalomra. María, de la compasión, la neutralidad y la confianza. Gyönyörű. Beautiful. Hermoso. Okay. I know I'm missing some of the great comments you're making here. Én látom, hogy Let itt me see néhány if I nagyszerű can- Sé que me estoy hozzászólást azt perdiendo itt muchos de los maravillosos elszalasztok. comentarios que están teniendo aquí. The energy patterns you're Az producing are energia very, minta, very amelyet itt strong. létrehoztak, az nagyon-nagyon Los erős. patrones de energía que están produciendo son muy, muy fuertes. Okay. Oké. Let's go a little further. Vamos un poco más allá. Right, and Oli says the other side of the coin, our inner conflicts are reflected in our outer relationships. Y Oli habla del otro lado de la moneda, donde nuestros conflictos internos se reflejan en nuestras relaciones externas. And now when we present this, it gives us an opportunity to recalibrate so we can bring greater balance to what we're doing and healing. Amikor Y que cuando vemos esto tenemos la újra kalibráljuk, oportunidad de akkor ez recalibrar y poder egy traer nagyobb egyensúlyt hoz és mayor nagyobb equilibrio y lehetőséget az también újra mayor kalibrációja. sanación. And so we go from the knees to the area of the third eye, and Tehát the a pattern is térdektől a exquisite. harmadik szemhez megyünk, és ez a Y vamos minta de ez las egészen rodillas al área del kivételes. tercer ojo y el patrón es exquisito. We are doing some nice house cleaning today in our energy field. We're Egy cleaning jó a few kis things ilyen up. háztakarítást. Estamos haciendo una linda Nagy takarítást limpieza de végzünk casa el en nuestro energetikailag. campo energético hoy. So it's not that we're being negative. We're saying, oh, look at this and look at this, and now Nem listen to negatívak this vagyunk, csak part. azt mondjuk, hogy nézzük meg Y ezt, no es que nézzük meg ezt, és estamos most siendo pedig nézzük negativos, meg sino ezt. que decimos, bueno, miren esto, miren lo otro, y ahora Hallgassuk meg ezt a escuchen esta következő parte. részt. We all have parts that we know are missing, and we want to bring those parts Mi through for mindannyiunknak completion. vannak olyan részei, amik tudjuk, hogy Nosotros hiányoznak, és sabemos que szeretnénk tenemos ezeket a partes que részeket faltan is y keresztül queremos hozni a traerlas teljesség, para una hogy completitud. egész legyen, And what you are egészek legyen. showing is there's an alignment. This energetic pattern is, we're in the third eye, and it's filling in a place that brings in more personal power and Itt vagyunk most self-respect. a harmadik szemnél, és egy Y olyan acá en esta mintánál, alineación que estamos en el amikor tercer ojo, estamos en un lugar donde trae nagyobb mayor poder önmagunknak a personal y tiszteletét respeto. hozzá el ez a minta. I know that some, just in case, some may be a little Lehet, hogy tired. valaki egy kicsit fáradt, Y algunos pueden estar un poco cansados, solo en caso de que haya alguno. And I'm not making fun. Please understand that. I'm just acknowledging. Sometimes we do get a little és tired lehet, with hogy all the néhányan changes. fáradtnak érzik magukat. Y Hát no néha me ezzel a quiero sok reír de változás, ez esto, kifáraszt solamente lo estoy minket. reconociendo porque a veces nos cansamos de todos los cambios. However, there is a place where there is a completion of the cycle and the building of the new pattern for the next level of De energies. ott van Sin embargo, sokszor a hay helye una annak, hogy completitud befejezzük del a ciklust, és del ciclo elkezdjük y una építeni az új construcción de energiákat. las nuevas energías. And there was laughter, and I was told that I just described regeneration and rejuvenation, which is what we are all És in itt for nevetés now. volt, és most itt az Y sentí megfiatalodás risas, és a dice que regeneráció acabo van, de amelyet descubrir mindannyian que akarunk la most. regeneración y el rejuvenecimiento, que es lo que estamos haciendo. Everything is Minden annyira so fényes. bright.
Todo es tan brillante. What I'm seeing is that what we're working with now is for the patterns to become clear, a little bit sharper in their Amit itt látunk, hogy a development. minták tisztábbak legyenek, Y és egy acá kicsit lo que estoy élesebbek viendo es que a estamos kifejeződésükben, vagy a haciendo que fejlődésükben. los patrones se vuelvan más claros, un poco más agudos en su desarrollo. This looks really good. There's definitely the new energies and the new regeneration Ez nagyon jól here néz for ki. each one of us. Ez egyértelmű, Esto hogy se itt ve muy vannak bien, az új definitivamente energiák hay és az una új nueva energía y una regeneráció itt regeneración para cada mindannyiunk uno de számára. nosotros. And from the third eye, we go to your feet. So we're going to spiral from the third És most eye a down harmadik to the feet. szemtől a Y del tercer ojo lábfejekhez vamos a los megyünk pies, seguimos spirálisan, el tehát pont a espiral hacia abajo a los pies. And before I even knew we were going there, I see a word that represents roots or grounding. és that még is mielőtt here. oda mentünk volna, Y antes de láttam saber egy que íbamos mintát, para amely allá, a veo una palabra que gyökereket vagy a representa las földelést raíces o las jelképezi itt, clases. And there is more és clarity to nagyobb stand in your tisztaság, truth. tisztánlátás van abban, hogy Y hay hogyan una állj az mayor igazadban, claridad al pararte en tu verdad, More több honesty in your őszintesség a presence. jelenlétedben. más honestidad en tu presencia. This is the beautiful wave of invitation from Ez this a full gyönyörű moon hulláma today. a meghívásnak, Y esta es la ettől a teli hermosa onda de holtól ma. invitación que trae la luna llena hoy. And this is where not only do others get to know you better, but you get to És know yourself ettől better. nem csak Y mások esto fognak es que téged no solo jobban los ismerni, de demás te te is logran jobban fogod conocer ismerni mejor, saját sino que tú magadat. también te logras conocer mejor a ti mismo. So Annyira beautiful. gyönyörű. Es tan hermoso. And your presence in this state of being is very important. És a during this jelenléted time of ebben a change. létállapotban, az nagyon Y tu fontos presencia en most este ez alatt estado a de ser es muy változásnak, ez alatt az importante en estos időszak alatt. tiempos de cambio. Each one of you makes a difference. Mindannyian Each one of you különbséget matters. jelentetek, mindannyian Cada uno de számítotok, ustedes hace una diferencia, cada uno de ustedes importa. Indeed, Francesca, through the lattice and those figure eights, we are impulsing love. igen, Francesca, a 8-as alakzatokon és a Y sí, hálókon Francesca, a keresztül través del mi entramado y mindannyian esas figuras szeretetet de ocho pulzálunk a estamos kollektív impulsando felé. amor hacia lo colectivo. And then we also bring back, Francesca is saying, we also bring back a larger amount of the energy of love És from the keresztül collective. hozzuk egy nagyobb mennyiségét Y a Francesca szeretetnek dice a que también estamos kollektívtől, trayendo de vuelta una gran cantidad de energía del amor desde lo colectivo. That pattern is so beautiful. That big sigh, you just, it's like ez a, being in mint ez love. annyira gyönyörű. That Én energy of aztnak az being in love. energiáját érzem, mint Y ese amikor patrón es tan szerelmes hermoso, ese gran valaki, vagy suspiro, esto szerelmes es como vagyok. la energía de estar enamorado. On a universal scale. A una escala Univerzális universal. mértékben. This is what we are generating and we become supported by, and the new energies and the new ways of Ez az, form. amit generálunk, és ez az, amiben Esto es lo que estamos támogatást kapunk, és az generando új y que al módok, mismo tiempo és nos az új apoya y las formák nuevas energías y las megszületnek. nuevas formas nacen. And so now we come to the crown center. We És spiral most up from the megérkezünk a feet to the crown. koronaközponthoz, Y ahora tehát a hacemos una espiral spirálban hacia arriba haladunk desde los tovább, pies és a hacia la lábfejtől megyünk a corona. And here is koronaközponthoz. this grand evolution, this pattern that says greater És itt knowing, van ez a nagy greater wisdom. evolúció, ez a Y acá minta, está amely esta azt gran mondja, hogy evolución, nagyobb este patrón que dice gran bölcsesség, conocimiento, nagyobb gran tudatosság. sabiduría. You may feel some movements of energy up through your spine. That is Érezhetsz your energy energiát, ahogyan a responding. gerincoszlopodon Pueden felfelé sentir megy. movimientos de Ez a energía a te través de su energiád, ahogyan columna, y esa es válaszol. su energía respondiendo. There is a delightful opening in the crown. There's points of light, the 144 points of light in the brain becoming much stronger. They always will if we're on a Itt particular van egy path. örömteli megnyílás itt a Y hay koronaközpontban. una Ez a apertura aquí en la 144 corona, los fénypont az 144 egyre puntos de luz aktívabbá se válik, és vuelven egyre más fényesebbé. brillantes. It's a natural wisdom. It is part of your innate becoming Ez egy much more természetes conscious. bölcsesség, ez része, Es ahogyan a una veled sabiduría született bölcsesség natural, egyre parte tudatosabbá de válik. tu innato, volviéndose más consciente A koronaközponton crown keresztül. center. a través del centro corona. Great development of your honesty, your integrity, and what Nagy is fejlődés important az to you. őszintességnek, az Hay un gran integritásnak, desarrollo és de annak, ami honestidad, fontos de tu számodra. integridad y de lo que es importante para ti. Crown centers connecting more A and more with the koronaközpont, collective. hogy egyre jobban Los összekapcsolódsz a centros corona kollektívval, conectándose más y más con lo colectivo, Increasing
your ability to communicate. Növelve a saját képességedet, hogy kommunikálj a teljesség energiájában. Hogy tudd azt, amit szükséges tudnod, amit tudnod kell. Hogy tisztában látsz, tisztában láss. Hogy túlépj azokon a konfliktusokon, amelyet ez a világ megmutat. And into the energy of benevolence and compassion. És megérkezzél az energiájába a jó indulatnak, az együttérzésnek és a nagy bölcsességnek. Oh my goodness, my whole field, I want to bow. Az egész mező, most meg szeretnék hajolni mindannyiótok felé. So in that place where we have collected energetically, hát arról a helyről, amelyet mi kollektív energetikailag létrehoztunk, hajoljunk most meg egymás felé. And then stand strong, stand straight, majd pedig álljunk, erősen álljunk egyenesen egymás mellett. So from the crown we will Tehát a go korona to the központtól most lemegyünk az alsó centrumhoz. What are you feeling? What energies do you want to anchor here in the center below in this phoenix spiral? Mi az, amit érzel? Mi az az energia, amit le szeretnél horgonyozni itt ebben a főnix spirálban, itt az alsó centrumban? Talk to me. Give me some words here. Beszéljetek hozzám, írjatok néhány szót, hadd nézzem meg, hogy mit éreztek. Déjenme saber lo que están sintiendo. You have torn down a lot of the old ways and you are ready to build. Most leszakítottatok magatokról nagyon sokat a régi módokból, és ti most építitek az újat. Mi az, amit éreztek? What are you feeling? ¿Qué están sintiendo? So, honesty and integrity. Tehát integritás és őszintesség. Rita speaks of new Rita az új alapokról beszél az új energiában. Nuevos fundamentos de la nueva energía. Good. Let me see, we have more here. Releasing the conflicts elengedni a családi konfliktusokat. Liberando los conflictos de la familia. Choosing how much kiválasztani, hogy te mennyire akarsz belevonódni. Eligiendo cuánto vas a involucrarte. Maria speaks of sheer empowerment. Maria habla de a felhatalmazásról beszél. Oli speaks of 144 levels of consciousness. Oli a 144 szintjéről beszél a tudatosságnak. Niveles de conciencia. So the energies in the foundation are also knowing when to take action. Az energia az alapoknál azt is mutatja, hogy mikor maradj nyugalomban, és mikor tegyél valamit. Francesca says freedom. Francesca szabadságot mond, és Mónika pedig a beáramlást, fúziót, az egyesülést. And Wanny says, I'll see this shortly, I think. Gina says, can you see what Wanny has said? Paz conmigo? No, sabiduría amorosa. That's loving wisdom. Loving wisdom. Thank you. We have clarity and tisztánlátás és erő Ginától. Claridad y fortaleza, dice Gina. This is going a little bit slow here for me, so let me see what else we have here. Confidence. Magabiztosság, szeretet. Love from Sophia. Oliva, faith and hope. És Karen, love. Remény, fe szeretet. Y esperanza, amor. Sanja. Együttérzés és kegyelem. Compasión y gracia. Peggy, trust and freedom. Bizalom és szabadság. Confianza y libertad. Egoritza, love. Josefina, integration. Amor. Szeretet és integráció, jelenlét. Presencia. Luminosity, there's so many. This is all in your center below, your foundations. This is beautiful. Megvilágosodás, ez mind itt van az alsó centrumotokban, gyönyörű. Good. Self-love, prosperity, strength, courage, harmonic. Giuseppe is feeling harmonic energy. Wonderful. Good. Szeretet, gazdagság, harmónia. Armonía.
And these energies, they have that beautiful look És of ezek az roots of energiák, ezek light. mind úgy néznek ki, mint Esta a energía fénynek tiene a esta gyökerei, hermosa visión de raíces de luz. And then they make figure eights és and the earth nyolcasokat hoznak answers. létre, és a föld Hacen figuras de válaszol. ocho y la tierra responde. So this is in your Tehát ez center van az below. alsó centrumodban. Y esto está en su centro de abajo. Let us take a good look now Nézzük at meg your most jó center alaposan above. a felső centrumodat. Y ahora miremos su centro de arriba. Oh boy. That portal that we call the center above opens with an energetic pattern to Ez a translate. portál, amit mi a felső Ese centrumnak portal que hívunk, ez llamamos centro de megnyílik, arriba se és abre energetikai para minták vannak, traducir amelyeket With lefordíthatunk. this translate with a multi-dimensional understanding of how things can work Tehát now. lefordítódnak egy con una multidimensionális comprensión megértésével, hogy hogyan multidimensional de működhetnek a cómo las dolgok cosas most. pueden funcionar ahora. And yes, we reach certain points where we're asked to just go in faith. However, the understanding and this knowledge will És serve us bizonyos very well. pontokig eljutunk, amikor Igual azt kérik alcanzamos tőlünk, hogy egyszerűen csak puntos menjünk donde tovább, se és nos pide bízzunk, és que higgyünk, tengamos de fe, a pero esta megértésnek most comprensión már nos va a sokkal ayudar mucho. Each one of us többször has érünk a el a piece of the pontjáról. puzzle. Mindenkinek Cada uno megvan de egy nosotros kirakó tiene una darabkája, pieza del rompecabezas. And you're adding that, it's like the tehát ez olyan, hologram hogy a is here, hologram az itt van, Es como que el holograma estuviera aquí and you're adding that third laser light so you can read another part of the és ehhez holographic hozzáadsz reality. te most egy ilyen y es como si lézerszerű estuvieras fényt, agregando hogy esta te tercera el luz tudd para poder olvasni leer azt, otra hogy mi van a parte de la hologramra realidad írva. This holográfica. affects the way you give in the world, the energies that you are sharing. Ez Esto afecta lo que hatással van das arra, en hogy el hogyan mundo, adod las a energías que világnak azt az estás energiát, amelyet compartiendo. amin osztozni szeretnél, vagy amit megosztasz. You are contemporary mystics. Ti most ilyen Son místicos aktuálisan contemporáneos. jelenlegi ilyen You are misztikusok vagytok, evolutionaries. az evolúció teremtői. Son evolucionarios. As you say Ahogyan yes ti to igent mondtok yourself, saját magatokra, Al decirle que sí a ti mismo, you come into the new levels of ti contemporary megérkeztek a consciousness. következő szintjére, entras a en los nuevos niveles de tudatosság, conciencia contemporánea. a jelenlegi A lot of the tudatosságnak, old tehát az, ami mysteries are aktuális tudatosság. Muchos de los viejos misterios están resueltos. There will be Nem new lesznek új mysteries. rejtélyek, Va a haber nuevos misterios. However, this new level of clarity and knowledge will serve de us ez all az új very well. szintje Sin a embargo, este nuevo tisztánlátásnak és a nivel de tudásnak, claridad az y nagyon jól fog conocimiento nos va a szolgálni servir muy bien. mindannyiunkat. By the time we reach the year 2023, it will be interesting to see the leap in Amikor consciousness eljutunk that we can 2023-hoz, Para el érdekes año lesz látni a 2023 tudatosságban va azt a az ser ugrást, interesante ver amelyet mindannyian el salto en conciencia que vamos a poder dar. megtapasztalhatunk, and everything elérhetünk, that we do és minden, matters. amit csinálsz, számít. Porque todo lo que hacemos importa. Take a breath and feel Végy egy comfortable with this. lélegzetet, Toma una respiración y siéntete cómodo con esto. Remember, each one of és us érezd, comes hogy with a ez piece of the kényelmes puzzle. számodra. Ne feledd, mi mindannyian Recuerden egy que cada kirakó uno de darabkával nosotros viene érkezünk, con una pieza del rompecabezas. And I truly believe that as we learn how to put és én these valóban puzzle úgy pieces gondolom, hogy together, ahogyan mi megtanuljuk, hogy hogyan Y yo tudjuk creo összerakni ezeket a realmente que kirakó mientras darabkákat, aprendemos a reunir todas estas piezas del rompecabezas, we open mi up those new megnyílunk levels a of knowledge bölcsességnek az új szintjei felé, abrimos esos nuevos niveles de és conocimiento képességek and felé. abilities. y de habilidades. Very nice, Kimberly. Yes, it is. We give birth to ourselves Igen, and to one Kimberly, ez így another. van. Mi megszüljük saját magunkat és Kimberly, nos damos egymást. nacimiento a nosotros mismos y los unos a los otros. And as we do it in that kind of figure eight, giving birth to ourselves and one another, now we have the evolution of our species, of who we are. És ebben a Y al nyolcas hacerlo de alakzatban, esa forma, ahogyan con esa megszűjük figura de saját 8, magunkat és dándonos másokat, nacimiento los unos itt a van los az otros, evolúciója ahí tenemos az la egész evolución, lényünk, de az nuestra egész especie, de fajunknak. quiénes somos. Indeed. Wow. Very, very nice. Let us Én look at nézzük the meg az energy through the energiát core a of our lényünk being. magján keresztül. Y ahora miremos la energía en el centro de nuestro ser. Beautifully done. Wonderful laser-like energy. Lo han hecho muy bien, es una hermosa Gyönyörűen energía como de csináltatok, láser. gyönyörű lézerszerű My energia. laughter is because as soon as I look, it becomes much, much stronger. Y mi risa es Ez egyre porque erősebbé apenas válik, miro se vuelve ahogyan más y más fuerte. ránézek. And it is through this spiraling of the energies and then
és ezen keresztül, hogy egy spirálisan megyünk az energiával, majd pedig fókuszálunk a lényünk magjára, enfocándose a través del centro de tu ser, that you are able to choose with greater skill képes vagy and választani accuracy. nagyobb jártassággal, ügyességgel és pontossággal, akkurátusabban, Where and how you hogy place your hova energy. és hogyan helyezed az energiádat. cómo colocas tu energía. Being in alignment Összehangolódásban lenni azzal az energiával, El aki estar te en vagy, alineación con la energía de quien tú eres. your ability to grow, to be able to focus and concentrate a and képességet, reflect, hogy növekedjél, hogy Tu habilidad de koncentrálni tudj crecer és y de ser fókuszálni capaz tudj de ezen a enfocarte y módon, concentrarte de esta ebben a forma. formában. continue to be in a state Folytasd of azt, hogy a readiness. készenlét állapotában Continúa vagy. estando en una situación de estar listo. There's been so many changes Az these elmúlt past néhány few évben years. annyira sok változás Ha volt. habido tantos cambios en estos años pasados. The old ways A dissolving, régi módok dying azok off. szerte foszlanak, Las kihalnak, viejas formas disolviéndose, muriendo. és az New új ways módok being születnek, born. Y megszületnek. nuevas formas que nacen. There are many Nagyon sok blessings áldás in van that ebben a cycle. ciklusban, Hay muchas bendiciones en ese ciclo. And it is in this cycle that we get to bring those és ezekben a blessings ciklusokban through. van az, hogy mi Y eljutunk es oda, en hogy este keresztül ciclo tudjuk donde hozni ezeket az aprendemos a áldásokat. traer esas bendiciones. So we are going to continue to work with the cycles of the Folytatjuk azt, moon hogy a and hold you. ciklusokkal és a Y vamos a saját continuar ciklusaiddal trabajando con los dolgozunk ciclos de la együtt. luna y tú. We've already done some of it, and I decided to do it again because I can see the Mi már changes in our vision. csináltunk ebből Ya lo dolgokat, hicimos, és folytatjuk hicimos una parte, y ezt, decidí mert hacerlo látom a nuevamente porque változást estaba viendo los a cambios en nuestra víziótokban, a visión. látomásokban. If you choose, we meet together and we will work like this through new moon and full moon, and before you know it, December will be Folytatjuk here. azt, hogy együtt Y si lo eligen, dolgozunk podemos trabajar ezen a juntos módon, de és esta ahogyan a forma a hold través de la ciklusok luna érkeznek, nueva, la luna mielőtt llena, egyáltalán y pislantlanánk así egyet, már itt van a ya vas a haber december. llegado diciembre. You have Tehát done nagyon very hamar itt well lesz a december. today. Nagyon jól csináltátok Lo ma. han hecho muy bien hoy. I am in awe of the energies that you are presenting and what we Én can csak bámulok co-create azon az together. energián, amelyet itt Estoy muy bemutattatok, és mi az, asombrada amit mi con las együtt energías que teremteni han tudunk. presentado y las que podemos co-crear juntos. And Oli, speaking of the living money to create the new earth, that's what we're doing in that És universal Oli energy of pedig, money. hogy Very good. az élő pénz Y Oli habla del energiájában dinero viviente igen, para crear el nuevo vagyunk, mundo, és y hogy es lo azt que estamos trabajando en la erősítjük. energía universal del dinero. And I have found it very interesting because as we speak of money, people's beliefs and energies come up around it, and yet it is something for us to transform. Even És that hogyha már a to pénzről beszélünk, transform. ahogyan az Y es embereknek a interesante porque al pénzzel hablar del kapcsolatos dinero vienen las hitrendszereik és energías de las gondolataik personas előjönnek, que se ponen ez is egy olyan alrededor dolog, y es amit át kell para poder alakítanunk. transformarlas. So I would ask you to choose to have healthy, balanced, loving relationships in all És én arra areas of kérek your life. benneteket, hogy Y legyenek les deseo que szerető, tengan relaciones kiegyensúlyozott amorosas, saludables y equilibradas en todas las és áreas de su egészséges vida. kapcsolatotok Under az this életetek minden Aries full területén. moon, we stand as Ez alatt individuals a kós En esta luna Szerintem llena en kos- Aries nos paramos teli como hold alatt individuos. ti mindannyian Each one of you, I'm erősen going to állunk, mint ask you to have the courage to do something to express yourself that you may és have arra kérlek hesitated about. mindannyiatokat, hogy legyen Y quiero que bátorságotok cada uno de arra, hogy ustedes egy új tenga el módon valor fejezzétek ki de magatokat, encontrar amit alguna lehet, hogy forma de korábban nem volt elég expresarse bátorságotok, la hogy cual hayan megtegyétek. dudado un poco. It could be just choosing to write your new thoughts and looking at them Lehet, with hogy great egy olyan, honesty. hogy azt választod, hogy leírod az új Puedes gondolataidat, elegir majd pedig escribir tus ránézel pensamientos tiszta y mirarlos con gran őszintességgel. honestidad. This is the moment you give yourself permission Ez az to a be pillanat, more amikor of who you engedélyt are. adsz magadnak arra, hogy Este es többé el válj momento abból, donde aki te vagy. das permiso para ser más de quien tú eres. This is Ez one I egy have olyan, said amit for már many mondtam sok years. éven keresztül. Este es uno que yo he dicho por muchos años. On this day, you're born anew. En este Ezen a día napon tú naces de nuevo. újjászületsz. The energy of the universe speaks to us through the cycles of the moon, the alignment of what's happening Az with the planet. univerzális energia
Az univerzum energiája beszél hozzánk a holdciklusokon keresztül, azokon keresztül, ami a bolygón történik. Az univerzum energiája nagyon sok különböző formában, módon beszél hozzánk. So here you are, I continue to look at all these wonderful resonance of words that you have presented here that represent to you wholeness. És itt vagytok, és nézem ezeket a gyönyörű szavakat, amelyeket ideírtatok, amelyek számotokra a teljességet jelképezik. Tehát nézzük meg azt, hogy miket írtatok ide ma. És később pedig írjatok erről egy kicsit ti is. És nézzétek meg, hogy mi az, ami előbújik belőletek. Hiszen ez egy nagyon különleges, kivételes nap arra, hogy megszüljetek új részeket saját magatokból. Nyúljatok be érte, találjátok meg egy kicsit többet magatokból, ez ott van. And each time you do that, when you think you've reached this place where you're done, reach és in, minden egyes alkalomkor tehát kinyúltok ezért a dologért, és azt gondoljátok, hogy már készen vagytok, akkor nyúljatok be még egyszer, nyúljatok oda még egyszer, mert több is van ott. Tehát egymás mellett állunk az igazságban, és mi bátorítjuk egymást. Very, very nice. What an amazing Nagyon-nagyon szép, session. micsoda lenyűgöző ülés. Muy bonito, qué sesión más sorprendente. And yes, Francesca, it is always that presence for us to know that we are in the right place at the right time. Igen, Francesca, és valóban az a jelenlét, hogy mi tudjuk, hogy a megfelelő helyen vagyunk a megfelelő időben. Now, what we do with that reality, és az, hogy mi mit csinálunk ezzel a valósággal, ez rajtunk múlik. Truly is the dawning of És a ez new valóban time, az új you know. korszaknak a hajnala, és ti ezt tudjátok. Once again, És még egyszer érintsük meg egymást, és erősítsük meg a végtelen szeretet energiájában. Én élő vagyok. I am alive. Én elektromos vagyok. Én átalakító vagyok. In your heart, the energy of infinite love is present in every cell of my body. A végtelen szeretet energiája ott van testem minden sejtjében, DNS-en minden rétegében, lényem minden fényüzemában. Cada fibra de luz de mi ser. And together let us acknowledge each other. Thank you for being És most here today. együtt ismerjük el egymást, és köszönjük szépen, hogy itt voltál ma, hogy ennyire jelenlévő voltál. A következő alkalomig. Hasta la próxima. Köszönöm, Barbara. My pleasure, Peggy, always. Köszönjük. Thank you, Gra. And thank you, each one of you. És köszönjük szépen mindannyiatoknak. Full moon Teli blessings hold to all. áldásai mindenkinek. Bendiciones de luna llena para todos.